modern féderbotos horgászat eszközigénye folyamatosan változik, fejlődik. Ennek egyébként a legszembetűnőbb eszközei maguk a módszert képviselő féderkosarak. A fejlődés ütemét egyébként mi sem jelzi jobban, mint például a mögöttem található bemutatófal. A saját Haldorado márkaneves termékek közül 13 különböző típussal és több mint 60 különböző mérettel találkozhatnak a horgászok. Mindezek ellenére, főként a külföldi horgászversenyeken gyakorta találkozunk olyan megoldásokkal, amelyek a hazai féderhorgászok számára egyáltalán nem számítanak szokványosnak. Különösen hasznos volt a 2014-ben Írországban megrendezett fédervilágbajnokság. Ott találkoztam először az itt bemutatásra váró MEP és NISA gyártmányú, Angliában készülő féderkosarakkal. Mivel ezeket a VB-n már eredményesen használtam, így saját magam is meggyőződtem arról, hogy mire képesek, így a verseny után megkerestem ezen termékeknek a gyártóit. A MEP és a NISA készséggel állt a rendelkezésünkre, és lehetőséget biztosított arra, hogy Magyarországon ezeket forgalmazzuk. Azonban annyira nagy a szortiment, annyira széles a választékuk, hogy szinte átláthatatlan. Én csak is kizárólag azokat választottam ki, amelyek egyértelműen a hazai vizeken is eredményesen használhatók. Ismerkedjünk meg ezekkel közelebbről, miközben a fejlesztő munka idehaza se állt meg, néhány saját innováció is bemutatásra fog kerülni. A NISA Plastic Cage nevű féderkosara hasonlít leginkább a hazai féderhorgászatban megszokott drótos féderkosarakhoz. Azonban, amiben jelentősen eltér, az a rugalmas műanyag, amely egyáltalán nem szokványos. Sok műanyag kosárral találkozhatunk a piacon, de közel sem ilyen rugalmasak, közel sem ennyire strapabíróak, sokkal merevebbek, törékenyebbek és sérülékenyebbek. Ez viszont könnyen, gyorsan tölthető, a viszonylag nagy lyukbőségnek köszönhetően gyorsan kioldódik belőle az eredetőanyagkeverék, és most a lényeg, ha esetleg akadós terepen horgászunk, ahol véletlenszerűen megakad a kosár, beleakad egy víz alatti ágba, hínáldarabba, a merev kosarakkal ellentétben, mivel ez rugalmas, jó értelemben véve deformálódik, ezért képes abból kiakadni. Nem 100%, hogy meg tudjuk menteni a kosarunkat, de a merev fémkosarakkal vagy a műanyag kosarakkal ellentétben lényegesen nagyobb a kosár megmentésnek aránya, mint bármilyen más típus esetében. A kosár rögzítése sem megszokott, ugyanis egy rugalmas gumigyűrű található a kosár végén, amelyben egy karabineres forgó található. Egyébként ez rendkívül jól terhelhető, és dobás közben egy lágyabb indítást tesz lehetővé, még lendületes, erőteljes dobások esetében is. 4 különböző kosármérettel kapható, 28 g-tól egészen a 60 g-os súlyig. Ez a kosártípus egyébként kifejezetten ajánlott a gyors, pörgős, intenzív keszeghorgászatokhoz, vízközti és fenéken való horgászatnál egyaránt. Kedvenc végszelék típusom, amelyet ehhez használok, az így néz ki. Egy rendkívül egyszerű, fonott dobóelőkés, megfelelő méretű hurokkal ellátott csúszó végszerelék. Ennek az elkészítésének a módját a Döme praktikák 8. részében láthatják. A következő bemutatásra váró kosártípus a NISA Plastic Open End Fantasia nevű kosara, amely magyarra fordítva a végén nyitottat jelent. Ez a csőszerű kosár szinte teljes egészében zárt. Ez a kosártípus az, amely egyértelműen a mély vizek meghorgászását biztosítja. Ez a mély víz mindig egyébként viszonylagos, hogy most hány métertől számítunk mély vízre. Úgy gondolom, hogy a későbbi tapasztalatokat is összegezve nyugodtan mondhatom, hogy 2 méter mélységű víztől ez már nyugodtan használható. Míg Írországban, ahol ezt elsőként használtam rendkívül eredményesen, 8-10-12 méter mély vízben is tökéletesen használható volt. Nagyon fontos, hogy ezeket a kosarakat akkor kell bevetnünk, amikor egyértelműen a mederfenéken kívánunk horgászni. Fontos, hogy a süllyedő kosár, amely akár másodperceket is eltölthet a vízközti régióban, ne szórja szét ennek a tartalmát. Egy helyre koncentráltan a horog közelébe juttassa le. Természetesen miután lesüllyedt a mederfenékre, és ott van, és mondjuk a kapás 2-3 percen belül érkezik, akkor azért ebből ki is oldódjon. Ezt biztosítják az oldalán található kis lyukak, ahol a víz be tud hatolni, az eredetőanyagot fel tudja lazítani, és mondjuk egy bevágó mozdulat során ebből ki tud csúszni. Ha nyilván több időt tölt a mederfenéken a kosár, akkor ez magától is az a folyamat végbe megy, és szépen lassan kioldódik belőle a keverék.
E kosártípus kifejezetten előnyös olyan szituációban is, amikor sok aprótestű hal van víz közt. A hagyományos, nyitott, drótos kosarak miközben süllyednek le, szinte mágnesként húzzák magukkal a mederfenékre az aprótestű halakat. Oda abba a régióba, ahol egyébként tudnánk szelektálni egy ilyen típusú kosárral a termetes dévéreket és pontyokat. Tehát, hogyha külön szeretnénk választani a két különböző halfajtát, az apró halakat és a termetes halakat, akkor már ez a kosár önmagában is lehetőséget biztosít arra, hiszen ez nem hagy nyomot víz közt, vagy csak minimális mennyiségűt, és mederfenékre lesüllyedve csak ott oldja ki tartalmát. E kosártípus 3 különböző kosármérettel, egészen kicsi, 20 g-os súlytól a legnagyobb 60 g-os nehezékig kapható. Az általam javasolt végszerék, főleg a nagyobb súlyú kosarakhoz és fenékhorgászatnál az egy erőgumival kombinált csúszó végszerelék. Ezt elsőként a Versenytitkok 4 című filmsorozatomban, a Partcéli Pontyhorgászat című filmemben láthatták. Akkor Szegeden pontyokra horgáztam egy hasonló rugalmas gumival ellátott végszerelékkel. Ennek a rugalmas közegnek, azaz az erőguminak köszönhetően nagyobb súlyú kosarak esetében is elkerülhető még a fárasztás utolsó fázisában a part szélén forgolódó hal elvesztése is. Egy igazi kuriózum maradt a nizakosarak bemutatójának a végére, amelynek a fantázia neve Pole It. Ez magyarra fordítva a rakosbotos horgászathoz kifejlesztett speciális kosarat jelent. Azonban állandó kísérletezőként megláttam az ebben rejlő fantáziát, mint féderhorgász. Akkor döbbentem meg legelőször, amikor felakasztottam a végszerelékem karabinerébe. Majd dobtam vele egyet, majd a következőt, majd a sokadikat, és bármilyen hihetetlen, szinte ezek pontosan azonos helyre estek. Meghökkent, hogy a nagyobb méretekkel, egészen nagy keszekhorgászatban mért nagy távolságba, 40-50 méterre is, még viszonylag intenzív oldalszélben is nagyon szépen, pontosan, precízen, némi túlzással, sebészi pontossággal juttatható be a végszerelék. Miért tudja ezt a kosár? Minek köszönhető mindez? Ha megnézzük, a kosár oldalán a külső peremén szimmetrikusan helyezkedik el 2 ólom lapka. Valamint a felfüggesztése a kosárnak a végén tökéletesen középütt helyezkedik el. Tehát egy olyan szimmetrikus kosarat kaptunk, ami abszolút nem féloldalas, minden szituációban nagyon pontosan, precízen azonos helyre dobható. Egyetlen egy aggály merülhet fel a kosarat használók körében, hogy amikor ez mederfenékre érkezik, akkor hogyan tud hozzáférni a hal. A kosár, mivel szinte nyitott, ugye elég nagy a rács sűrűsége, nagyon gyorsan kioldodik belőle a keverék. Valamint, hogyha gyors kapás következik be, tehát mondjuk 1-2 percen belül van kapás, akkor mint egy sipkát lehúzzuk a kosarat az eredeti anyagról. Mivel pontosan, precízen lehet vele dobni, nagy valószínűséggel ennek a közelébe fogunk újra visszadobni, és megint csak oda tudjuk az eredeti anyagot visszajuttatni. Mindezeknek köszönhetően egy nagyon gyors, intenzív horgászatot biztosít, főként a pergős keszekhorgászatban. Ez a kosártípus 3 különböző méretben és a következő súlyokkal: 2x16, 32, 32, 2x20, azaz 40 g-os méretben kerül forgalomba. Egy személyes élménnyel zárnám ennek a kosárnak a bemutatóját. Ennek köszönhetem 2014. augusztusában megrendezett Walterland Féderkupa győzelmemet. A második fordulóban 109 darab keszeget fogtam, 17.180 g összsúlyban, amely jelen pillanatban az új pályarekord. Az általam preferált végszerelék típus az így néz ki. Ennek lelke egy duplán vett monofil fonat. Ez garantálja azt, hogy bármilyen pozícióban is van mellette a horogelőke, nem tud rátekeredni a kosárra, illetve nem gubancolódik. Ez rendkívül fontos az intenzív, gyors, pörgős horgászatoknál. Hogy miként kell elkészíteni ezt a duplán vett monofil fonatot, megtekinthetik a Rövid féderbotokkal kis tavokon című filmemben. A féderezés speciális igényeihez igazodva egyre többen keresnek belső zsíronvezetéses, kisméretű kosarat. A MAP Quick Change Cage Féder névre hallgató kosara ezeknek a céloknak maximálisan megfelel. Ráadásul egy különleges felépítmény teszi igazán egyedivé ezt a kosarat. A kosár műanyagból készült, az alján helyezkedik el az ólomnehezék, amely biztosítja, hogy minden esetben ebben a helyzetben, ebben a formában kerüljön mederfenékre. A további érdekessége, hogy minden kosárnak van egy kis gubancgátló része, egy kis csövecskéje, amely még pontosabb dobást és a rövid előkés horgászat mellett is garantált gubancmentességet biztosít.
Hangsúlyos szó hangzott el az előbb, azaz rövid előkés horgászat. Hol van ennek jelentősége? A pontyhorgászatban. Ez a kosár kifejezetten a finom pontyhorgászathoz készült. Tölthetünk bele etetőanyagot, vagy kisméretű etetőpeleteket is. Hogy megértsük a működését, már is megmutatom azt a végszereléket, amelyet ehhez ajánlunk, amelyel kifejezetten eredményesen használható. Mint látható, egy rövid előkével ellátott, fűzött csalival kombinált végszereléket tartok a kezemben, ügyelve arra, hogy a horogelőke semmiképpen se legyen hosszabb, mint a gubancgátlócső felső holdpontja. Így biztosan elkerülhető a gubanc. Illetve ennek a rövid előkének köszönhetően mindig a kosár körül lesz a bevetett csalink, és így találjuk meg legelőbb a pontyok. Továbbá van még egy nagyon fontos tulajdonsága, amelyről a nevét is kapta. Ugye elhangzott a nevében a quick change, azaz a gyors cserét biztosító megoldás, már is megmutatom, hogy hogyan. A szerelék megbontása nélkül elsőként ezt a gumihüvelyt lehúzva a műanyag csőről, majd a kosárba határozott mozdulattal beletolva a műanyag csövet, maga a bordázott kosár rész, az eredetanyag tartó rész levehető. Így könnyedén tudunk egy kisebbet, vagy szükség szerint nagyobb méretű, nagyobb befogadó képességű hordozó részt erre a csőre felhelyezni, anélkül, hogy a főzsinórunkat vagy a dobelőnkénket el kellene vágni. Ahhoz, hogy a kosár praktikus tulajdonságát minden szituációban kamatoztatni tudjuk, célszerű mind a 3 különböző méretből egy méretsort beszerezni. 15 g, 20 g és 30 g-os méretben kapható, miközben igen szembetűnő mondjuk a legkisebb és a legnagyobb közötti tárolókapacitásbeli különbség. Az innovatív angol kosarak mellett büszkén mutatom be a 2015-ben forgalomba kerülő saját fejlesztésű egyik kosarunkat. Ennek a neve Tufty Feeder. Ennek alapjául az egyik legrégebbi alapféder kosarunk a Special Round kosár szolgált. Azért így egymás mellé helyezve látványos a két kosár közötti különbség. Az első és legszembetűnőbb talán az a háló sűrűség. A Tufty fantázia név egyébként sűrűt jelent, amely egyértelműen utal a kosár egyik meghatározó fontos tulajdonságára. Ugyanis ez a kosár önmagában ötvözi a hagyományos drótos kosarak és a zárt műanyag kosarak minden előnyét. Ugyanis ennek a hálósűrűségnek köszönhetően mély vízben is leviszi magával az összes finomságot, és ott oldódik, de ugyanakkor, mivel teljesen nyitott, és a víz bele tud jutni, ezért gyorsan ki is fog ebből oldódni. A másik szembetűnő különbség, az pedig az ólom formája. A Tufty Feeder kosáron található trapéz alakú ólom még pontosabb, precízebb dobásokat tesz lehetővé, hiszen lefelé szélesedve egészen jól megvezeti repülés közben is a kosarat. Ez az ólomkiképzés még abban is segít egyébként, hogy a mederfenékre lesüllyedve, ott elfeküdve sokkal stabilabban tartsa a kosarat. Nem tud elgördülni, az áramlatoknak sokkal jobban ellenáll. Ennek a remek tulajdonságának köszönhetően kisebb súlyú kosarakat használhatunk, akár 10 g-ot is megspórolhatunk, amely persze így nem tűnik túlságosan soknak, de versenyszerű körülmények közepette. Nagyon finoman, óvatosan kapó halak esetében minden gram számít. A kosár emellett egy stabil fém rögzítőfület és egy határozott, jól látható peremet kapott mindkét oldalán. Ez egy nagyon erős stabilitást, merevséget ad neki, és ugyanakkor a kezünket is védi, megtöltés közben nem kell attól félni, hogy a hagyományos kosarakhoz hasonló módon esetlegesen megszúrná, megsértené azt. Itt ilyen nem fordulhat elő. 4 különböző kosármérettel, mikro, mini, médium és large méretmegjelöléssel kerülnek forgalomba. A legkisebb mindössze 15 g, míg a legnagyobb 45 g saját tömeggel rendelkezik. Íme az általam kedvelt végszerelék típus, amellyel gyakran használom ezt a kosarat. Nem véletlenül van fonódzsinórra megkötve, hiszen ha nagyobb távolságba horgászunk, akkor a nagyobb méreteket a fonódzsinóros dobóelőkével tudjuk gond nélkül bevetni. Ez az a kosártípus, amely a profi versenyhorgászok legkifinomultabb igényeinek is maximálisan megfelel. A speciális igényekhez készült kosarakat bemutató film nem lenne teljes, hogyha nem mutatnánk be ebben a folyóvízű kosarakat is. Úgyis az eddig részletesen megismertetett kosarak mindegyike szinte kizárólag állóvízi körülmények közepette használhatóak eredményesen. Az itt sorakozó Haldorado féderkosarak, a Hard River, a Barber River és a Competition River a legjobb példája annak,
hogy mit ki lehet hozni egy látszólag egyszerűnek tűnő megoldásból, amíg eljutunk egy olyan profi kivitelig, amellyel a legvadabb, a legnagyobb sodrású folyóvíz is gond nélkül meghorgászható. Aki kíváncsi ezekre a nagyszerű folyóvízi féderkosarakra és a használatukhoz nélkülözhetetlen hatékony végszerék elkészítésének a módjára, az tekintse meg a Kapaszkodj meg című folyóvízi horgászfilmet. Bízom benne, hogy az itt bemutatott kosarak között találtak olyat, amely a horgászataikat még eredményesebbé teheti. Nincs más teendő, mint megtölteni és bedobni.